Hello mindenki! Itt PC-n közük egy újabb videó, vagy egy újabb live-val, és még állítjuk a dolgokat. Még állítom. Egyre még most hozom be a dolgokat, nem tudom milyen a hang, nem tudok semmi. Bocsánat a hangokért. Hangokért? Hát ez is érdekesen hangok, nem mindegy. Mindjárt kezdünk a Croc Live-val. Csak belehallgattunk az adásba a telefonosról. Jó. És akkor load game, és akkor startoljuk. Start, nem tudom, hogy fog futni. Jó, annyira nem akad. Annyira. Jó, nézzük akkor. Felhúzzuk a csatot, hogy azt is látjuk. Lássuk. És akkor játsszuk tovább a Crash, vagy Crash-t, jól megkeverem a két játékot. Croc. Legends of, nem is tudom mi a neve már. Kis fighting. Ez nehéz lesz így. Na jó, akkor fel is veszem a fiakat, hogy rendesen a streambe belehallgattam, rendben, jó ez így. És akkor felveszik a fülest. Na nézzük. Annyit mondok, hogy egy kicsit nehéz lesz nekem az irányítás, mert hogy a kontrollerrel a ravaszra van beállítva az, hogy mozogjon a karakterem. Jaj! Júj! Fel! Ez is újra spawnolik mögöttem, igen, most spawnolt újra. Igen, megvan a kristály. És akkor nézzük. Jó. Azt ott mindjárt lepörgetjük. Ez éppen meg volt, mert belaggolt egy pillanatra. Jó, nézzük, akkor itt hogy tudunk felmenni. De beállítottam fel. Jaj, jaj! Jó, nem tudok kijönni. Remek. De nem ugrott! Yes. Akkor kezdhetjük újra. Remek. My fault, gyerekek, my fault. Kevés a HP mozogom. Nem volt hangos a játék, most tudom gondolkodni, de nem volt hangos. Mert most a kontrollt nem tudom mennyire halljátok, tehát hogy azt tudom, hogy az előző streamben nagyon lett hallani nyomatom a kontrollt. Shazam! Nem ugrok mellé. Na. Ja, nem működik a start, jó, mindegy. Mi akarjuk akkor egy HP-val, de valószínűleg el fogom bukni, mert megoldom azt, hogy elrontsam. Képes vagyok ezt elrontani? Jó, szedjük fel. Ja, beszámította, jó, megvan már akkor. De jó, meg itt törögetek mindent. Majd ilyen régebbi játékokat még elővehetnék. Jó, most nem ugrottam félre. Ez a ravaszra beállított, az olyan, mint hogy autót vezetnétek a Need for Speed-be, és a ravaszra van belőve a mozgásgomb. Amúgy azt nézem, hogy el van nyújtva a streambe, bocsássatok meg, de amúgy ez egy 40-szer... Nem tudom, anyás játék, és nem ugrok félre, akkor még talán jó... Nem! Fúk. Hajjajjaj, kraki. De csaj vagyok, köszönöm. Úgy meg ki fog érteni, nem tudom hány éves játék amúgy gyerekek, de tényleg. Bár meg kéne oldalom neked azt, hogy ne legyen széthúzva a kép. Tehát, hogy inkább nézzétek még 80-ba, de ne legyen széthúzva, mert nincs olyan képarány a játékban.
Ezt lehet megoldom gyorsban. Jó, akkor ezt gyorsan olvasoljuk szerintem, hogy ne legyen ilyen. Legyen csak a fagyatás. Igen, mert ez már nagyon régettik, és ez még csak 19? Nem 19. Nézd, hogy úgyis kivágom a streamből. Másikokból is akarom vágni azokat a bénázós jelentek, amikor még csak állígatom a dolgokat. Jaj, majdnem letoltam. Csak lenne S alattam. De. Azt hiszem, hogy nagyon hangosan ugye a kontrollerem. Szóval megpróbálok egy kicsit. Most látnátok azt, hogy játszom, konkrétan az úgy néz ki, hogy konkrétan jobb oldalra el van fordulva a testem, és így a fejemmel megnézem a monitort. Jó, jó. Gyerünk, mász fel. De béna vagyok. De most ez tényleg hogy kéne? Van valahol. Ja, ezt kell benyomnom. Oké, csak... Most olyan fel tud ugrani akarok egyáltalán? Most az egy dolgodok igazándiból. Erre föl. Föl lehetséges, csak meg béna vagyok. De most miért vagyok ennyire béna? Mi azt lepörgetjük onnan? Jó? Futi van, kicsi kraki. Jaj! De sügér vagyok. Jó van, gyerekek, nagyon béna vagyok. Na mindegy. Mert ahhoz kéne a kulcs, tehát igazából elég lenne annyira lemenni, hogy... Igen. Most hát iszonyat szar vagyok, gyerekek. De erről már nem tehetek. Már tehetek, csak hát ez... Hogy néznek ki már, hogyha elfogadnám azt, hogy mondjuk a béna és nem... Ne! Elfogytam! Nem látok a... Most! Jó, hát ez... Így mondhatjuk, elég gózsé volt. Gázsé ne szakadj el, adtam, jó. Ezt a kontrolles irányítást nagyon nehéz megszokni, gyerekek. Nos tehát akkor. Ne bénázz már te! Oj, de béna vagyok! Nem bírok föl a nyavajás izére. Ó, na végre! Itt is van egy kristály. Jaj, nem! Jó, hagyjál békén, tudod? Hagyjál, fuss vissza! Megvan a kulcs. Megvoltak úgy gyerekek, de elrontottam. Jó, igaz, hogy rontottam el így? Jó, én mindig nincs kitapasztalva a gombok, és már nagyon idegesít ez a pálya. Nem is tudom, hogy mióta vagyok azon a pályán igazából, ezt nagyon régóta nem vittem tovább. Nem is tudom, hány pálya van meg, tehát így... Kazum! Jó? Jó. Megvan. Push, kroki! Jó, és akkor most elkerüljük elsőre felszedni ezt a nyomójót. Az megvan. Kérek még egy szünetet.
És addig iszok egy kortot. Jaj, majdnem kiborítottam. Hú, ez egy jó nagy kort volt. Már rég ittam mai nap folyamán. Vagy inkább mondjuk azt, hogy keveset ittam mai nap folyamán. Fosok. Fosok, nem akarom meghalni. De nem bírtam levegő manóba! Ne ugorj! Gyerekek! Volt 3 HP-n, és ezt mind elszúrtam. De nem tudom ezt megcsinálni! Vagy mi van? Hol vagyok? Hány pályát csináltam meg? Egy sziget megvan. Tök sok pályam. De nem, már 2 sziget megvan, gyerekek. Megvan 2 sziget, és nem bírok egyszer tovább jutni ezen a pályán. Ne idegesítsél már. Hogy csináltam meg én a többit? Már 2 boss leszünk, és itt az első pályát nem tudom megcsinálni. De gáz. Iszonyat gáz, gyerekek. Hát most... ne idegesíts. Ezt a pályát még egyszer megtam, most elkezdem a legelejéről. Hát idegesít. Hát mi ez? Műtöm előbb is játszom, egy kicsit tovább viszem egy kicsit a játékot, addig lesz egy kis izgalom, lesz valami új benne. És nem, mert nem bírok egyszerűen tovább jutni az első fejezetnél. Mert első fejezetnél, első pályánál volt avatott. Hát de hogyan? Hát most ha oda várom azt, hogy ugorjon, akkor nem jó. Ha oda úr, akkor nem jó. Tehát most így magyarázni el valaki nekem, hogy a manóban működik. Csuszi! Csuszi. Jaj, de kígyó. Na jó, akkor most. De nem ugrik! Menj már! Tényleg, hát mi ez? És mi ez a lendület? Olyan rossz ez a kamera néző. Kancsa! Jó, gyerekek, ezt a pályát nem csináljuk meg, most érzem. Tehát, itt érzem, elegem van. Kész. Kész, meguntam. Ennyi volt. Kezdjük a legelején. Azért viszonylag mindig talán még össze is jön. Darázs. Azt lehet, nem kell volna törnem. Azt hiszem, erről lehet. Micsoda darázs? Gyere ide! Boom! Respect! Micsoda pályadizájn van itt a játékban. Tehát tényleg tömör gyönyör. Ó, ez egy lélekristály volt? Ez ilyen átszázott lélekristály volt, mint nem érné meg idejönni, de aztán mégis kiderül, hogy megér idejönni. Na mi van, te kis huncut? Boom! Boom! Ez visz vissza. És ott egy szívecske. Ding, dung, ding, dung, ding. Jó, megyünk. Futi van. És megvan. És konkrétan a képünkben nyomja a Smart megküldi, hogy érvénytelen a felhasználó vagy jelszó. Jó, köszönöm. Ezt most be kéne aktiválni. És legalább eltűnnek, köszönöm. Tehát, hogy... Jaj. Bocsánat gyerekek, ez nem értem. Vagy be van aktiválva, csak most van, vagy most nincs beaktiválva, ez be volt. Az leért. Jaj, majd elrontottam. Nyilván most tovább haladtunk, mint
vártam, eddig eljutottuk a másik pályán. És még nem haltunk meg. Most nem tudom, hogy erre büszke kéne, hogy legyek, vagy ennek inkább el kéne szomorodnom, hogy ez nem ment. Jó? Kazum. Kazumotto. Motto. A kis vulkántánc. Ó, bakter! Jó, minden listáinkat elvesztettük, remek. Mint ezt izé. De maximalista. Szerintem tényleg minden szakasz. Minek visszafogsz, mikor az egyetlen, ez így nyomorult listája, és mikor igazából az összes kipattan belőle, amikor egyszer megsebződött, de az már mellékes lista. Jó, van két irány. Szerintem összeszedem az összes listáit amúgy. Aj! Eltéve tudok hátra menni, elfelejtettem. Az a pálya vége, az a gong. Mondjuk ezt már láttatok a régebbi videóból. Na igaz, te kukac! Kukac benne! Nem bírtam meg! Jó, legalább egy megvan. Már egy HP-nak számít. Nem tudom megütni. Jó, nagyon profik vagyok. Szedd össze! Jaj, nem, belecsúsztam! Jó, azt hiszem elbuktam azt az egy HP-mat. Na te... Kis... Manó, meg vagy! Picike Manó. Majd azt hiszem meg kéne úrni az alagútba. Alagútba? Csak nincs HP-m. Meg ki fog jönni kukac. Jaj, nem jó! Ne bénázz! Most jó. Igen, erre emlékeztem. És ott az utolsó listája, ami nekünk kell. Itt végig. Ne laggolj! Mekkora ugrás! Micsoda profizmus! Nem tudtam... Jó, eljutottam mind a kettőt. Ne ugorj kettőt! Jó, mindegy, vissza. Megvan. Boom, bitch! És ez a bónuszpálya. Ez a Luffy-val kéne átrepülnem, itt összetok színű dolgokat. Ezekkel a kis zserékkel. Ezeket az helyeket nagyon szeretem, tök a dizájnjuk van. Jaj, ne menj előre! Ott van egy kulcs. Ja, az tudom kiengedni az utolsó izét. Kis foglyot. Megvan a kulcs. Mulcsos kulcs. Na, ezt a Luffy-t ott micsoda szép effekt van rajta, bocsánat. Mi? Kapuf! Ó, HP. De olyan az, hogy van még pár dolog. Jó, hogy van itt meglepi. Vagy oldalon is van meglepi? Vagy oldalon nincs meglepi. Mehetok. Trik. Meg vagyunk. Akkor vissza tudok én HP-t szerezni igazából, azt mondja a játék nekem. Jó, még ezt a pályát meccsem, és utána megyek gyerekek, tehát mi lesz a live. Nem is tudom milyen hosszú most egyelőre. Szerintem egyre rövidebbek a live-ok amúgy. Ha bár még a pálya nincs meg. Mindig 24 perces. Ó, lábató, micsoda gyönyörű, tömör gyönyörű. Azt mondom, is egy jackpot kristály. Vagy csak összeszedhetjük még az ennyi dolog, hogy rányomok, és akkor felugrok, megvan a kristály. Ez a része még nem nehéz. Ezt még megmerem csinálni, csak bonyolultabb dolgokat nem akarom. Emögött nincs semmi. Emögött nincs semmi. Ott van, azt viszont látom. És azt hiszem ez bónusz pálya? Maybe. Ja, bónusz pálya.
De nem szedtem az ilyen bónuszokat. De hosszú, és ott kéne visszajutni. Kértek, hogy nem laggol a játék, akkor még el is tudom csinálni. Jó, egy kukac, igen, ezt most vettem észre. Jó, megvan. És leugrik! Konkrétan leveti magát a karakter. Ezt... Várj, direkt nyomtam a rapaszt. Ne ugorj rá, te béna! Ezt legalább be tudtam fozni. Nincs a HP-ért jöttem, gyerekek. Respect! Jó, megvan. Nem tudom ki, hogy becsuk fel ennek játéknek, kicsit rémisztő izé, atmoszférája, nem tudom miért, de ez nekem gyerekkoromban nagyon izé volt, tehát ilyen kész rémisztő. Most lemenjünk. Várjál. Jó, van nekem itt B, mert tényleg meg tudok fordulni azonnal, csak meg tudom, melyiket tudom megnézni, nem így, nem tudom meg, melyik. Most a kamera hogy áll. Jó, menjünk már viszont, nekem ez a streamer ugyanbelőle van. Ami átugrok. Jó, akkor nem ugrok át, mert nem nyomom elég arra azt. Ezt ki tudjuk engedni. Mert nem hozzá volt a kulcs. Remek. Akkor megnyomjuk ezt a nyomunk gombot és itt hagyjuk. Áldozatokat kell hoznunk, sajnálom barátom. Rendben. És itt a pálya vége. Amihez nincs meg minden, de nem is baj. Az egyet dobhatjunk rám. Az nincs meg. Micsoda szép pálya. Rendben. És akkor meg is vagyunk. Menjünk mögé. Menj joló. Ó, tudtam, hogy itt van valami. És ott van az ilyenek a kulcsa, na minden. Respect. Press any key. Megvan. Most jól tudom, akkor szereztünk pár HP-t. Szóval itt nyomunk egy mentést. És lementettek? Ja, yes. Hát, tökény nem ezt nyomtam, mindegy. Akkor le is nyomom a Steam-et. Szóval... Még úgy érzem, nagyon sok mindent meg kéne változtatni ebben azt. Nagyon sok mindent, nagyon meg kéne vágyam ezt a Steam-et, mert sok mindent ki kéne tapasztalnom. Szóval még sok minden lesz ezekben a Steam-ekben, ki kéne tapasztalni az egész dolgot. Na jó, itt szellem voltam. Sziasztok!